Szeretettel köszöntök minden határon túlról és innen érkezett kis tudós, tanáraikat és az érdeklődő szülőket, ismerősöket. Mi itt a formabontóban azt valljuk, hogy minden gyerekben ott rejlik egy kis kutató. Tudjuk, hogy diákjaink számára általános vonzerőt jelenthet a látványos kísérletek, tudományos előadások világa. Ez a mai tudományos forgatag is erről szól. Ezennel a tudományos forgatagot megnyitom. Itt vagyunk a Formabontó Általános Iskolában, ahol a mai napon tudományos forgatagot rendezünk meg. A tudományos forgatag egy Erasmus Plus pályázat keretében valósult meg, ahol a Formabontó Általános Iskola és két határon túli iskola, a Petőfi Sándor Általános Iskola Szerbiából és az Endes József Általános Iskola Erdélyből közösen annak a feladatnak láttak neki, hogy kísérletezős foglalkozásokat tartsanak. Összesen 57 csapat mutat be kísérleteket, amiket a gyerekek maguk csináltak meg, és be is mutatják egy nagyon tekintélyes zsűrinek, amiben több kutató és oktató szerepel. Én Varga Lili Panni vagyok, régen ide jártam a Formabontóba, már Budapesten tanulok a Fazekas Mihály Általános Iskola és Gimnáziumba. Bár ugyan már nem járok ide, de eljöttem a tudományos forgatagra, mert még mindig nagyon szeretem ezt az iskolát, mert szinte itt nőttem fel, és még nagyon kötődök hozzá, és ezért szerettem volna segíteni ebbe a különleges rendezvényben is. Én mérhetetlenül büszke vagyok a formabontós csapatra, a tanárokra, a gyerekekre és a szülőkre, hiszen az ő együttműködésüknek köszönhető mindaz, ami ma itt megjelent a forgatagon. A mai nap hozadéka még mindamellett, hogy itt mindenki jól érzi magát, az is, hogy a szomszédos óvodá vezetővel sikerült egy olyan megállapodást kötnünk, hogy az itt bemutatott kísérletek közül átviszünk párat az óvodába is, hogy az ő nagycsoportosaiknak is meg tudjuk mutatni mindazt a csodát, ami itt a mai napon előkerült. Fantasztikus lehetőséget adott az, hogy az Erasmus Plus keretében egy csomó támogatást kaptunk arra, hogy ezek a programok megvalósuljanak. Óriási lehetőség számunkra az is, hogy diákjaink itt találkozhatnak az Erdélyből és Szerbiából érkező gyerekekkel, és megláthatják, hogy ugyanolyan gyerekek, ugyanolyan érdeklődési körük van, és ugyanazt a nyelvet beszélik, mint mi itt a határonkon belül, mint ők a határainkon túl. Gratulálni tudok a gödi kollégáknak a forgatag megrendezéséhez. Gyerekeinknek hatalmas élmény volt, mivel ez volt az első ilyen megmérettetés, amelyiken részt vettek, de remélem, hogy nem utoljára voltak ilyen rendezvényen. Csodálatos dolgokat láttunk, nagyon sokat tanultunk, lehetőségünk volt betekinteni egy olyan tanítási, tanulási rendszerbe, amely minden pedagógus álma. Mindenképpen elindított bennünk, igen, a gyerekekben is, egy szemléletváltást. Nagyon örültünk a lehetőségnek, hogy részt vehettünk a forgatagon. Vajdaságban az alsós kisdiákoknak még nem volt lehetőségük egy ilyen nagy volumenű tudományos versenyen részt venniük. A rendezvényen a gyerekek és mi is nagyon jól éreztük magunkat. Sokat tanulhattunk a határon túli barátainktól. Igazán büszkék voltunk a gyerekeinkre, amikor bemutatták a kísérleteiket.